neked van? Mennyi? Elő van egy hosszú aláöltözet. Van egy rajta, azon egy rövid ujjú póló, egy pulcsi, meg ez a kabát. Ez alatt meg csak egy gatya van, egy szarrá. Én nem fázok, nem tudom, hogy amúgy. Az ott egy cuki cipő vagy csizma? Azt döntsük már el. A cuki cipősznek az ufó íze finom, de a... Akkor figyelj, lenyaljuk neked róla a fűszert, és akkor a maradékot átköpjük. Bringával menjünk tovább? De akkor én hova ülök majd a kormány? Majd viszünk a vázon. Felülés ezzel? Most navigálod? Lekésted. Van egy eladó telefonunk. Hagyja, nézzük, hogy mit van. Arra vannak amúgy a kolostorromokat. Voltatok a múltkor a nyári biciklitáborba? Persze. Hát van nálad valami ördögűző szerkezet? Erre megyünk, arra vagy arra. Erre. Ó. Körülbelül 20 éve van valami állvány belerakva, meg hogy így veszélyes, úgy veszélyes. Miben? Hát abban a kolostorromban. Ha. Ja. Mert Magyarországon képtelenség, hogy bármi műemléket felújítsanak, vagy megcsináljanak. Magyarország jobban teljesít. El ne hagyjátok az ellátmányt. Éhen fogunk pusztulni. De ide lemegyünk a romok. Menjél, fussál 2 kört. Jó. Vagy füttyöngünk neked. Na, de hát mondjátok. Európa hol van? Az a kérdés, hogy Párizsban van-e? Amúgy az eladó volt pár éve. Igen. Hát figyelj, akinek van pénze és el akar vonulni. Nyitott ajtóra ki van írva, hogy magántermék. Akkor a büszök szívják idén. Nem én a vánkesítő kamerabot is, akkor meghalunk minden éjjel. Én nem. Jó meleg van. Úgy, mint a múltkor, ugye? Mint a Tiszaparton. Amikor 40 fok volt. Mármint, hogy én híres akarok lenni, de Milyen érettség. meg minden. Segel! Az eldőlt. Te itt dolgozol, bügőfavágó vagy? De most akarsz megölni! Voltam, hogy kapd el. Vigyázz, jön a Tesco-s fokhagymás csík! Ellopta az alany! Az alany. Alanyális meg. Ugye nem videóztad ezt teszi? Na, De go. hallasz, én is olyan halak. Kék törő. Diótörő. Ugor rá. Nézd így. Daci, ez nagyon szatiszta így. Akkor itt hagylak titeket, aztán Na vigyázz! nincs veletek több gond. Ezt eldobhatom? A fának! A fának! Mehet? De ott vigyázz! Hol, mit csinál? Mert odaadom neki.
Na go! Mondjuk lehet, hogy onnan Csili leugrott volna nagy vidáman. Szépen interjú velem Csilit, hogy Csili, menjünk holnap? Akarsz jönni? Szeretnél jönni? Megyünk ki a bükkbe. Igen. Te is akarsz jönni? Szeretnél? Menjünk? Menjünk holnap? Igen? Na jó van. Ott vagyok én is, tesóhelye. És itt van Csili, aki, ahogy látom, szeretne hónap jönni, hogyha nem fog elaludni. Na puszi, nem megyünk sem. Azt tudjuk a kutyát. Innen itt ebben a hidegbe olyan kemény lett volna, hogy drip darabra törik. Nem tudom, akartok szántani? Egy mit? Egy jó nagy hotel. Na itt Csili kiélhette volna magát. Nem. Szép kék az ég. Lacit lehet buktatni? Engem? Nem vagyok bukóablak. Elfértek? Én nem férjem. Itt volt a zsebemben, és eltűnt. Itt nem. Az köpőskő volt. Ez meg a Heteméri sziklaeresz. Ott a gömböc. Egyébként az a völgy is felvezetne ide Szentlélekre, oda a romokhoz. Csak az Ómassáról eléggé gázos, mert tiszta gaz az egész. Ott meg lent a völgyben, ott van Ómassa, csak semmi nem látszik belőle. Ja, kiállok a vallásomból. A folyt az orrom.
Boti, nézd csak, ott szemben van egy út. Kilátszik a fák közül. Az Jávorkútra is fel lehet menni rajta, meg van ott egy kiágazás belőle, csak abból szerintem semmi nem fog látszani így a felvételen. Az is Jávorkútra vezet. De mégis annak a hegynek a másik oldalán már Jávorkút van. Jaj, de cuki madár! Nagyon plastik. Ott voltunk az előbb. Sziasztok! Sziasztok nézők! Hello guys! Sziasztok! De ez a barlang. Nem, ez a teteje. A barlang az lent lett volna, de oda nem mentünk le. Az lent lett volna a másik oldalon. Csak ott tele volt gazzal, kidőlt fával, mindenen, ott nem jutottunk volna át. Szerintem ne kísérletezzetek vele. Hm? Gyere egyenesen. Melyik? Szaladj neki, ugorj! Merre? Azért a Nike Air Jordan-et Szerintem erre. Vagy nem, erre. Erre. Azért a Nike Air Jordan-et mutassuk már meg, hogy nekem ilyen húgyidasom van, nem Húgyidasz? jó? Gagyidasz. Az a lényeg, hogy 2 van belőle. Nem tartik a kezed? Nekem? A videó. Az fázik, amelyik a zsebemben van. Na, itt mászóka van. Ó, itt vigyázzatok, mert csúszós. A gagyidasz az most nem biztos, hogy jó. Nem? Hát figyelj, akkor fordulj vissza, menj haza, még nyugodtan hazafordulhatsz, visszafordulhatsz. Körbe, de oda minek mész fel? Ja. Ezt éhen fogunk halni. Miért amúgy nem? Mi van? Ez a bükk. Ó, itt megálltak. De nehogy leessél, mert akkor én megadom magam. Persze, még az is. Az mi ott az a planking? A poti az nem is kell. Ez egy jó ajtjapot. Remélem, Ja, hogy hídnak? Használjátok? Mi? Átmásztok rajta, mint egy hídon? Aha, persze. Vagy alattam. Láttok engem? Erre gyertek. Nem látunk.
Akkor a kör van ott fent a hegyen, mi? Amúgy ezt megfoghatnám. Nem. Dől a fa. De hallod, inkább kérd el a stílfűrészt az erdészektől. Na, fogom, most. Ez igen. Éhen fogunk pusztulni. Miért dobod neki oda? Na, az őzikéknek jó dolguk lesz most itt pár napig. Na, vigyázzatok! Lakom a... Hülye kódus. Na, hagyj kóstoljon. Mondtam, hogy nem nekem kell fogni. Ez mi ez ilyen szénbánya, vagy mi ez? Tehát Az. ugye van mondod, hogy megtettük a felét. Na, vigyáztok, én is A bányászom. harmadának megtettük a felét. Bányászom szenet. Ez igaz. Ajaj, mi ez a... Egy... Kottás, halál. Úgy építették ide, kelt a törzsek. Ja. Ezt a hegyet. Itt van a doktor víz. Nem doktor víz. Doktor víz. Tényleg az Ilyen. Az. Ilyen bálnak. Vicc bálnak. Persze. Bálnak lehet, hogy van. De akkor bánkút is. Itt a székem nézd. Negyedik Bélát. Befészkelte magát a büki sziklák tövébe. Jó napot kívánok! Ki az a bél? Negyedik Béla. Vagy már amnéziás lett a királyunk? Mennyi az idő? Nem tudom, nem eladó. 1320. Mi van ott a tárjárással? Hát, valahol itt vannak még. A Igen? tartalmát. Tartármártás, az finom. Itt bányázták a tartalmat. Na, negyedik Béla ennyire halálán van? Igen. A szekértábor merre van? Tessék? A szekértábor merre van? Valahol Múhiba. Igen, most én itt bújkálok a hagyjával. Jó van, akkor nem mondom el senkinek. Hova lettek ezek a csajok? Na mit láttok? Kicsit csúszós a kő. Biztos ez volt az elkéjük. Aha. Így. Ha mi más?
Ma miért meleg? De takarítsd be, hogy akkor vagy én oda ide. Hülye. Már ott a Szentügyeki turistaház. Ja, onnan jöttünk? Akkor már ott megyünk. Aha. Vége? Vége? Hát itt hagyhatunk. Chipset. Családi fotó vagy? Ott mentünk le. Megvan? Itt zárul a kör. Ez nem kör, mert a végén ugyanaz pedig. Hát még nem zárul. Végül is. Hát akkor bemegyünk neked az okmányirodába, elintézzük a személyidet, hogy ide szóljon. És akkor itt maradhatsz. Ez jó. Lökjél fel. De. Én levágom, az jutott, én itt vagyok. Illetve te erős vagy, nem? Majd megjön az erőtök.